Kellett is, meg nem is az eső baranyában. Köszöntöm Önöket, kedves nézőink, ez az Agrárium, a falu tévéje, nem csupán falusiaknak. Kezdjük is rögöst az adást. Elsőként bemutatjuk a Belvár Gyulai Szövetkezetet. Az elnök, tekintélyes agrárszakember Németh Zoltán, a Baranya megyei Mezőgazdasági Termelők Szövetségének a vezetője. A szövetkezetnek a jelenlegi állapotok ellenére sem megy rosszul, és ennek egyik fő oka a több lábon állás. A Belvár Gyulai Szolgáltató és Termelőszövetkezet taglétszáma 450. Ebből 110 aktív dolgozó, a többi nyugdíjas. 4800 hektár szántóföldön gazdálkodnak, évente 12000 hízót szállítanak a húsiparnak. Érdekesség, hogy bortermeléssel is foglalkoznak. 6-7000 hektoliter kerül ki évente pincészetükből. Kiváló minőségű fehérboraik nagy részét Angliába exportálják. Kezelésükben működik a siklósi malom, ahol saját gabonájukat dolgozzák fel. A keverőüzemükben elkészített táp egy részét maguk hasznosítják, a többit a piacon értékesítik. Dióhéjban mit lehet elmondani a Belvár Gyulai Szövetkezetről? Elsősorban engem az érdekelne, hogy miben különbözik a többitől? Sok dologban talán nem, hiszen tevékenysége a szokásos, normális mezőgazdasági termelés. Természetesen az utóbbi évek adta lehetőségekből adódóan kisegítő ágazatok is beléptek, így gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy azok a termelési ágazatok, amik eddig működtek, azok ma már egy teljes vertikumként komoly pozíciót játszanak a gazdaság életében. Gondolom az idők folyamán változtak, hogy mivel érdemes foglalkozni, mi az, amit érdemes inkább elhagyni. Valóban a körülményeket, hát a külső adottságok, helyzetek nyilván komolyan befolyásolták, de azért hozzá kell tenni, hogy ez a gazdaság mindig egy stabil, jól gazdálkodó, eredményesen jól működő vállalkozás volt. És nyilvánvaló az utóbbi években azok a lehetőségek, amik kínálkoztak, hát azok is szerencsésen társultak és illeszkedtek be ebbe a nagy termelő ágazatba. És összességében azt mondhatom, hogy ez a gazdaság nem is foglalkozik mással, csak termeléssel. Nyilvánvaló, ami belefér értékesítési ágazat, elsősorban a gabona vertikumba, az már nagyon meghatározó a mai gazdasági viszonyok között. Két mondattal ezelőtt elhangzott a vállalkozás szó. Ez véletlen, vagy valóban vállalkozik a szövetkezet? A szövetkezet vállalkozik. Ez lehet, hogy furcsa dolog, de itt nincsenek önálló vállalkozások. Itt a szövetkezet vállalkozik, megmaradt valójában az egész termelés egy nagy gazdasági érdekeltségben, de ilyen értelemben azt mondhatjuk, hogy a teljes vezérkar, a teljes munkát végző csapat, mindenki ebben a vállalkozásban egy azonos érdek szerint dolgozik. Kevés szövetkezet foglalkozik egyszerre ennyi mindenfélevel. Nem kellene valamivel leállni? Mondjuk itt van például a sertés, amiről ugye évek óta beszélünk, hogy nem igen kifizetődő. Folyamatosan figyelemmel kísérjük az országba a piaci igényeket. Nincs külön piackutatónk, tehát mi végezzük el vezetők ezt. Véleményünk szerint a jelenlegi fölállásunk megfelel a mai piaci igényeknek. A sertésről annyit, hogy a sertés az egy olyan, hogy van ugye egy olyan mondás, hogy egyszer fent, egyszer lent, valahol kiegyenlíti egymást. Tehát van egyszer, amikor nagyot lehet profitálni belőle, aztán meg éppen, hogy meg lehet élni. Ha erős a gazdaság, mi végül is tőkeerősek vagyunk, akkor azt az árnyoldalat mindig napossá tudjuk tenni. Imre, mit vár a jövőtől konkrétan a szövetkezetre nézve, és hát úgy egyáltalán a magyar mezőgazdaságot áttekintve? Hát a szövetkezetünk, én azt hiszem, hogy talán tovább tudunk ilyen sikeresen működni, legalábbis azon leszünk, és ehhez, hogy a magyar mezőgazdaságban legyenek meg a feltételek, hogy mi így tudjunk dolgozni, és a többiek is, akik ebből élnek, így dolgoznak, itt megtalálják a számításokat, mert ennek az országnak ez kell, hogy ez egyik húzó ágazata legyen és maradjon a jövőben is. Ugye tudják, kedves nézők, hogy pénzt csupán pénzzel lehet csinálni, és nincs ez másképpen a mezőgazdaságban sem. A gazdáknak pénzre, hitelre, kölcsönre van szükségük, a gépvásárláshoz és a többi tevékenységhez is. Ki tud segíteni? Baranyában például a Szigetvári Takarék Szövetkezet.
forduljanak nyugodtan Horvátné Kassai Mariannához. A szigetvári takarékszövetkezet a neve ellenére nem csak Szigetváron, hanem az egész megyében, sőt országosan is tevékenykedik, jól tudom, ugye? Igen, jól tetszik tudni, ami azt jelenti, hogy a szigetvári takarékszövetkezet elsősorban a mezőgazdasági hitelezés terén, nem csak Baranya megyében, de országos szinten is jelentős szerepet vállal. Ami tényszámokban kifejezve azt jelenti, hogy Baranya megyében egyedül a mi takarékszövetkezetünk háromszor annyi hitelt folyosít ki, mint az összes többi, országos szinten pedig 15-20% az a mennyiség, amit kifolyosítunk az összes többi takarékszövetkezet tükrében. Mióta foglalkoznak rendszeresen a mezőgazdasággal? A mezőgazdaság mindig területe volt a szigetvári takarékszövetkezetnek, illetve minden takarékszövetkezetnek. Csak régebben egész más konstrukcióban, kimondottan szinte csak állatot finanszírozott. Az 1990-es évek volt az az év, mikor jelentős változás történt a mezőgazdaságban, átalakulások, illetve a kárpótlási jegyek révén földekhez jutottak az emberek. Így alakultak mezőgazdasági vállalkozók, kistermelők, illetve a családi vállalkozások. Pap Imrét, aki mezőgazdasági vállalkozó, éppen munka közben kaptuk el itt Hobolon, Szigetvártól néhány kilométerre. Mióta foglalkoznak mezőgazdasággal? 1994 tavaszán kezdtük az öcsémmel közösen ezt a vállalkozást. Hát a szülőktől kapott kb. 80 hektár földön, plusz ehhez béreltünk egy 20-25 hektárt, és gyakorlatilag ezen kezdtük el. A 94 tavaszán igénybe vehető első pályázati hitelekkel indultunk végül is. Ehhez valamennyi gépünk már volt, amit előző év tavaszán én kiváltam a termelőszövetkezetből, és a kivitt vagyonrész volt ennek a kiegészítője. Kezdetben különböző pályázatok révén, pályázatok útján lehetett pénzhez jutni a mezőgazdaságban. Ma hogy van ez? Igen, a kormány szerencsére felismerte, hogy mikor a mezőgazdaságból kisebb vállalkozások lettek, nem tudják megoldani megfelelő eszközök, pénzeszközök révén. Ezért különböző pályázatokat írt ki, ami elsősorban arra irányult, hogy a föld megműveléséhez, megmunkálásához gépeket, eszközöket vásárolhassanak a termelők. Ezek pályázatok útján történtek, központi elosztással, hiszen az állam erre külön elkülönített pénzalapot hozott létre. Elsősorban nagy sikere a gépvásárlási pályázatnak volt, ami azt jelentette, hogy egy bizonyos összeget víztehermentesen megnyert a pályázó, ami azt jelentette, hogy soha nem kellett visszafizetni, tehát felhasználhatta, illetve 0%-os kamattal, azaz kamatmentesen jutott hitelhez, akkor még az ÁFI-tól. Ma mi a helyzet? A pályázatokon kívül lehet-e más módon hitelhez jutni önöknél? Ma már sajnos a pályázati rendszerek megszűnőben vannak, hiszen az állami kassa jelentősen megcsökkent, így elsősorban a termelőink a bankokhoz alanyi jogon járó hitelekért fordulnak, ami azt jelenti, hogy minden pályázat nélkül vásárolhatnak mezőgazdasági gépeket, illetve folytathatnak a földjeiken termelést, hiszen kamattámogatás, illetve egyszeri APEK által visszaigényelhető támogatást igényelhetnek. Nagyon sok szép gépet látunk itt a telepen. Ezek honnan származnak? Miből vásárolták? Hát a gépeknek az első hulláma végül is az, amit előbb említett 94-es gépvásárlási hitelből indítottuk a vállalkozást. Akkor ez ugyanebben az évnek az őszén a szállítási költségek magas volt, amiatt belevágtunk végül is egy hitelkonstrukcióba a szigetvári takarékszövetkezettel, és itt a mögöttünk látható szállítót vásároltuk meg. A gép árának kb. 60%-át hitelezte akkor meg nekünk végülis a takarékszövetkezet. Szakmai tanácsot kitől kapnak önök? Szakmailag megfelelő emberekkel próbálunk kapcsolatot tartani. Értem ez alatt mezőgazdasági termelőszövetkezetek fő agronómusait, az FM hivatalból például
Parragi Antal urat, de ugyanígy mondhatnám a kamarát, ami most az utóbbi időben egyre inkább próbál minket megkörnyékezni. Ez alatt azt értem, hogy nagyon gyakran meghívnak az előadásaikra, tanfolyamikra, ahol mint bank képviselhetjük magunkat, és elmondhatjuk a mi konstrukcióinkat és a mi elképzeléseinket. Azaz élesben találkozunk a parasztemberrel. Ezek után úgy gondolom, ő nem félve jön be egy bankintézménybe, hanem egy kellemes légkörbe, családias légkörbe jön el beszélgetni. Szigetvári Takarékszövetkezet nagyságrendben mekkora hiteleket tud adni? Nagyságrendjében elmondhatom, hogy limit nélkül dolgozunk, ami azt jelenti, hogy a legkisebb hitelektől a legnagyobb hiteligényeket ki tudjuk elégíteni. Most ez számszakilag mondva, tehát aki egy hektárral rendelkezik, és ugye alanyjogó 20 000 forint jár búzára, kukoricára támogatott kölcsön, minden további nélkül kifolyósítjuk, ugyanakkor egész nagy termelőszövetkezeteket, vállalkozásokat, KFT-ket is finanszírozunk, ahol bizony több 10 millióra van szükség. Amikor hitelt vettek föl, vagy vesznek föl, nem féltek egy kicsit attól, hogy hát ezt majd vissza kell fizetni? Bizonyos fokig egy kényszerpálya. Első évben végig is megettük a szállítót, nem volt helyünk. Tehát ez a telephely, ahol most állunk, ez akkor nem volt. Az egyik KFT, akinek azon őszön leszállítottuk a terményét, ő biztosította a helyet a szállítóhoz. Na most kiderült az ő számukra is, hogy végülis ez nem egy rossz üzlet, a következő évben vásároltak ők is egy ilyen szállítót, tehát nekünk el kellett onnét jönni, és meg kellett építeni végülis ezt a telephelyet. Most amikor megépítettük, hát ennek csak egy bizonyos része készült el, mert hát azért az anyagi lehetőségeink végesek, és mondjuk a hitel oldalról is azért tudni kell, hogy mi az, amit végülis a gazdaságunk elbír. Most akkorát építettünk meg, hogy gyakorlatilag a szállító hát végül is egy hetes időtartamba kiszállítás nélkül folyamatosan tud üzemelni. Ez az, ami most nagyjából készen van. Az idei évben ehhez bővítésként készült a mérleg, az még tavaly nem volt. Végül is a plac lett bővítve, és ez a hátsó rész készült el, illetve körbe a betonult. Hát szóval lassan tudunk előrelépni, mert mondom, mégis nagyon keveset. Hát minden visszaforgatunk. Na most ennyi a lehetőségünk. Vegyük, hogy valaki egészen fiatal már, mint a szakmában, szeretne mezőgazdasági vállalkozásból megélni, vásárolt földet, gépekre, egyéb anyagokra van szüksége. Mit tesz ilyenkor? Mit kell, hogy tegyen? Én úgy gondolom, ennek a vállalkozónak, de lehet kistermelő is, célszerű minden esetben felkeresni azt a bankot, akivel kapcsolatba szeretne állni. A bankban mindig vannak olyan ügyintézők, akik teljes körű felvilágosítást tudnak neki adni, illetve elmondják azokat a lehetőségeket, ami a számára a legkedvezőbb, legcélszerűbb. Értem ez alatt például a termelési hitelnél, zöld hitelnél, hogyha úgy kedvezőbb kifejezés, bejön, ő elmondja nekem, hogy mit szeretne termelni, mennyi földterülete van, ezek után én felvilágosítom, hogy mi az eljárás. Minden esetben kérek kamarai, APEC és TB igazolást, amennyiben régebbi vállalkozó, ha új vállalkozó, természetesen ettől el tudok tekinteni, hisz még nem lehet tartozása, és ami a legfontosabb, az FM-től szerezze be azt az igazolást, hogy hány hektáron milyen növényt kíván termelni. Ezzel ő automatikusan jogosultá válik a hektáronkénti 20 000 forintos éven belüli hitelre, egy megfelelő fedezet mellett. Minden esetben ugye a termény is fedezet, hisz nyilatkozatot ír alá, de amennyiben a 20 000 forint fölött is kíván igénybe venni pénzösszeget, abban az esetben egyéb fedezetet vonunk be, és nem csak kimondottan államilag támogatott állami garancia mellett folyosított növénytermesztési hiteleink vannak, hanem saját konstrukcióba is meghitelezzük a növénytermesztést, és ezek az emberek ebből élnek, ebből próbálnak megélni. Milyen konstrukcióban adnak hiteleket? Nem csak saját konstrukciónk vannak, tehát mint említettem, a zöld hitelt, azaz vetési hitelt adjuk saját konstrukcióba, adjuk a géphitelt is saját konstrukcióba, ugyanakkor két éve már a Kitével, Nádudvari Kitével szerződést kötöttünk, ami azt jelenti, hogy az ő általuk kiválasztott és termeltetési rendszerbe bevett vállalkozóknak a hiteleit mi biztosítjuk.
Úgy vélem, hogy ezek nagyon kedvező dolgok. A mezőgazdaság területén van-e konkurenciája a területen a cégnek? Területen igazán nincsen konkurenciánk. Ez elsősorban annak tudható be, hogy a kereskedelmi bankok, nagybankok limithez kötik ezeket a hiteleket. Így egy kisvállalkozó, kistermelő gyakorlatilag nem juthat hozzá a pár tíz vagy a pár százezer forintjához, hiszen milliós értékhatárnál kezdődik. Az előbb még szerettem volna elmondani a mezőgazdasági géphitel konstrukciónkat. Erre most megint megnövekedett az igény. Igaz, hogy jövőre 40%-os kamattámogatást kívánnak adni a gépvásárlóknak a hitelhez, ugyanakkor a támogatottak, azaz a vállalkozók félnek, hogy ezzel egy időben a gépek ára szintén jelentősen megemelkedik, és az a tapasztalat, hogy nem igazán oda jut el ez a támogatás ahova kell, hanem a gépek forgalmazóihoz. Jelenleg ez a konstrukció úgy működik, hogy a vállalkozó kiválasztja azt a gépet, amit szeretne megvásárolni, arról hoz egy árajánlatot vagy előszerződést. Ezt bemutatja a bankjának, és amennyiben 20% saját erő a rendelkezésére áll, abban az esetben mi megfinanszírozzuk részére a gépet. Hogy miért jó a vállalkozónak? Ez azért jó a vállalkozónak, mert egyrészt a gép beszerzési értékének, azaz a nettó értékének 25%-át azonnal visszaigényelheti támogatásként az APEC-tól, másrészt amennyiben ehhez éventúli lejáratú hitelt vesz fel, 30% kamat kedvezményt is kaphat, amit szintén az APEC-tól igényel vissza. Ugyanezek a kedvezmények a növénytermesztésnél 30%-os kamattámogatásúak, illetve amennyiben valamilyen káresemény, jégkár vagy bármilyen kár bekövetkezne, további 20% kamattámogatást igényelhet. Ma ezekre a hitelekre van igazán szükség, és úgy gondolom, hogy egyre több, tehát volumenében növekvő. Ha önök ilyen kedvező feltételekkel adnak hitelt a gazdáknak, akkor én azt gondolom, úgy vélem, hogy bíznak a jövőben, bíznak a mezőgazdaságban, és jó a kapcsolatok. Mindez elmondható az összes mezőgazdasági vállalkozóról egyértelműen, hogy rendkívül becsületes, tisztességes emberek. Ugyan velük másképp kell megtalálni a hangnemet, hiszen egész más temperamentumúak, egész más jellegű beszédet kívánnak, egy érthetőbbet, nem egy banki stílust. Úgy érzem, ezt is sikerült velük megtalálnunk, szeretnek idejárni ebbe a családias környezetbe. Önök az Agráriumot látják. Ez a falu tévéje, amely nem csak a falusiaknak készül. Mezőgazdaság, élelmiszeripar, élelmiszerkereskedelem. Gazdák, vállalkozók, kereskedők. Önök is bekerülhetnek. Írjanak, telefonáljanak, nézzenek bennünket. Megéri, majd meglátják. Készület fából vagy vasból. Festhetik zöldre, kékre vagy sárgára. Lehet magas vagy alacsony, egy szóval. Ahány ház, annyiféle. Akárhogy is nézzük, a kerítés feltalálója nagy jótéteményt hagyományozott az utókorra. Kezdetben ugye az ősállapotok uralkodtak, azaz szabadon lehetett sétálni a porták között. A szomszéd úgy dél körül átlibbent egy szóra, és csak a vecsernye ideje csalta haza. Egymás gyümölcsfájának megdézsmálása és a kedvelt időtöltések közé tartozott a veteményes, gondos letaposása közben. Lett itt csetepaté, s még ez volt a jobbik, a nyílt színen élő szóban rendezni az ügyet. Hol a határ? Mármint a teleki. Építésnek nehogy bontás legyen a vége két újnyi tévedés miatt. Jó pénzért mérhet a hivatal, jöhet a sóder, a cement, az oszlop, majd a rács, és béke lesz végre. És megint csak fordulhatunk az utcára, vizsgálódásunk tárgyára. Ennek, mármint a kerítésnek, két, azaz kettő funkcióval kell rendelkeznie. Egy, élénk színével, egyéni formájával hívja fel magára a figyelmet. Kettő, legyen átlátható, ne takarja el a gondosan ápolt kertet, a neoklasszikus stílusban épült házat, és a vadonatúj autót. Ha nem rendelkezünk az imént felsoroltakkal, még mindig spórolhatunk egy ilyenre. Belvár Gyula és Szövetkezés ma immáron másodjára. Feri bácsi mióta dolgozik a szövetkezetben? Én a szövetkezet 1961. január 1-től dolgozom. Először, mint állattenyésztő dolgoztam 3 hónapig, utána elmentem traktorvezető tanfolyamra, traktoros voltam 20 évet, rokkant nyugdíjas lettem.
És 61 előtt mit csinált? 61 előtt mezőgazdaságban. Katona voltam 2 évet, és azelőtt földműves voltam az édesapám mellett. És a nyugdíjasoknak milyen a sorsuk itt? Hát a nyugdíjasoknak az, hogy nem olyan magas a nyugdíjunk, de hát elviselhető. Úgyhogy a TSZ azért ad mindig valami kis kiegészítőt, vagy mit tudom én, egy kis járadékot. Úgy a fát olcsóban adják, terményt is aranykoronál olcsóban adják. Vajon a szövetkezeti tagság mit gondol, mit tud az átalakulásokról, arról, hogy jó, érdemes-e így gazdálkodni a szövetkezetnek, vagy valami más formában kellene? Hát ez attól függ, hogy a kormány mit akar, mert a szövetkezeti forma az végül is jó volt, ahogy működött idáig, de a szabályzók meg a törvények azt arra sarkalják a szövetkezetet, hogy váltson. És például ön is foglalkozik ezzel? Figyelemmel kíséri a sajtóba az eseményeket? Hát kénytelen vagyunk ezt megfigyelni, mivel a saját bőrünkön fogjuk érezni. Ad-e a szövetkezet segítséget a háztáji munkához? Nagyon sok segítséget kapunk, tehát bármit esetleg vettetni akarok, azt is megcsinálnak, de az általában én szoktam csinálni mindent. De kombányolást azt ők végzik, az egészet, szárítást, tárolást, és ami a legfontosabb, az, hogy eladják a terményemet. Az mindennél a legfontosabb a mai helyzetben a piac. Gondolom azért akkor sokat dolgozik, hány órát naponta, hogy körülbelül? Ezt nehéz megmondani, hát ilyen átlagban ilyen 16-ot. Nagyon sok, de akkor gondolom, hogy megvan minden otthon, szép ház, autó, járnak külföldre, stb. Hát külföldre, és külföldön is voltunk már egyszer-kétszer, de úgy évente azért egy hétre legalább elmegyünk a családdal valóban nyaralni. Idén. És ilyenkor kitörődik az állattal? Hát ilyenkor jön az, hogy jók otthon az öregek, a szülők, nagyszülők, akik még azért etetnek, és ami akkor otthon van, elvégzik a dolgokat. Németh Zoltán nem csak ennek a szövetkezetnek az elnöke, hanem a Baranya megyei Termelők Szövetségének is. Ez vajon befolyásolja a szövetkezet munkáját? Én azt hiszem, mondhatom, hogy igen. Én magam olyan adottságokkal rendelkezem, mint bárki más. Ebből következik, hogy nyilvánvaló minden külső információ, impulzus, ami segíti a munkánkat, az nyilvánvaló, hogy azokból a kapcsolatokból adódóan, amit én ezen tisztemből adódóan hát megszerezhettem, és naponta találkozom ilyen kapcsolatokkal és információkkal, ezek a lehetőségek nyilvánvaló, hogy segítik ennek a gazdaságnak a továbbjutását. A közeli és a távolabbi tervek, a szövetkezet jövője? Szövetkezet jövője, ez egy nehéz kérdés. Azt hiszem elsősorban ez ma a vezetés nagy gondja, hiszen ismerve az új szövetkezeti törvénytervezetet, nem tudjuk, hogy mi lesz ennek a végkifejlete. Valójában úgy tűnik, hogy az új szövetkezeti törvény már az ilyen típusú gazdaságokra nem készül, illetve hát védelmet és szabályozást nem fog teremteni. Ebből következik, hogy ezek a gazdaságok már ma is egyfajta társasági formához hasonló módon működnek, csak még mindig szövetkezet. Ennyit már a kedves nézőink, búcsúzik az Agrárium, Szűcs Imre szerkesztő kollégámmal együtt. Legközelebb Vókányból jelentkezünk. Terveink között szerepel, hogy bemutatjuk az Agrárkamarát, és baromfi tartáshoz ajánlunk korszerű eszközöket. Addig is a viszontlátásra!